Legyen tiszta a cél, mit őriz a láng, sok millió kéz összeér. Ha együtt vagyunk, ha úgy is lehet, miért ne ünnepelnénk? Győznünk kell, készülj rá, bíznunk kell, számíts rá, ledőlhet minden fal. Győznünk kell, készülj rá, bíznunk kell, számíts rá, győznünk kell. Legyen színes a föld, piros, fehér és zöld. I looked at all of the reasons why what those successful people were doing wouldn't work for me, and wondering what is the secret that those people wouldn't tell me. Well, of course, he's successful. He lives in New York City. There's millions of people there. If I lived in New York, it wouldn't be different. But I'm in we just don't have all that many people. Now, of course, what are the people in New York saying? Well, you can't do business in New York. Nobody will even go out. It's so crowded. If we lived in a small town where everybody knows everybody else, it'd be different. If we just lived in the Midwest, we could build a business. In the West, they say, people are so conservative here. If we could just, if we lived in New York or if we lived in Miami, people won't go out for meetings. If we lived in Utah, well, no wonder she's doing it. She's from Utah. She's probably a Mormon. They all have 10 kids. You sponsor 5 people, you go diamond. We all have all the excuses why it works there, why it works for them, why it doesn't work for us. But there will come a day, there will come a time, and I'm hoping for most of you, if not all of you in this room, who haven't got it yet, that this day is the day. That's the day you go to a function and you get it. And that you know. And you realize that everything up to this point has been a dress rehearsal. Every point has been preparation. Everything up to this point has been procrastination and analyzation and validation. But all of a sudden you're just not willing to do that crap anymore. And you realize, no, this really works. And this really can work for me. And that's why the functions are so important. If you will track the growth in your organization, you will see that the rank advancements happen 90 days after functions. Because the president gets up, the diamonds get up, the other people get up, and people, they hear them. They might hear 11 speakers in a row, they don't get any of them, but then the 12th one comes up and says something, and they get it. And they'll say, did you hear what she said, Dennis? She said da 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 da. And you're going to say, I've been telling you that for 4 years now. No, you never told me that. Yes, 4 years I've been telling. Oh no, you've never told me that. They can't hear it from you. They'll hear it from someone else. You get your people at the functions. You make them get to the function. You got a spouse that's skeptical. You get them to the functions. We have seen it time after time after time again. The husband is in the thing. The wife never supports it. It's a horrible deal. Then she comes to a function. She meets the people and it turns around. Or the wife's in it and the husband does it. Oh, it's just a little pin money thing. It's her little pin, and something happens. Transformations are made at the functions. You have to meet people. You have to shake their hand. You have to look in their eyes. And when that happens at the functions, that's when you get it. So you've got to get your people to the functions. And
you got to use tough love. Of course they've got excuses. You don't understand, I'm building the business and I bought the pre-approach pack and I'm paying dollars every Tuesday when I go to a meeting and I have to travel and now they want $150 for that and I have to pay the night at the hotel and the gas in the car. I don't have the money. Sell your bed. Somebody tells you they don't. Dale Calvert, I'd like to welcome you to this week's MLM Minute, and this is one of the most important messages that I can share with people, especially new people. When you get involved in the industry, we have to recruit. Now, you can go out and sell a hot product and you can make some really good part-time money, but if you're not recruiting people, you're not going to build your business. It's not going to happen. And the thing that I've seen over the years is people get so emotionally involved in who joins and who doesn't join. You know, and they get 3 or 4 people and they just bug those people to death until they join the business. Finally, they give in and they join, and after they join, they don't do anything. So you haven't accomplished a thing. If you look at most organizations of people that have 30 to 50 people, because it takes this many people usually before we figure it out, if you have 30 to 50 people, over half because you wouldn't leave them alone. They're not going to produce, they're going to complain, they're going to gripe, and it's not worth it. If you can get anything in your mind about how to do this business and do it correctly, is the name of the sort. Amateurs try to convince people, professionals sort. The name of the game is getting through people. Some will, some won't, so what? You're looking for the right person at the right time in their life. Now, I'm going to share with you a word picture. This is something that we've taught people. If you can get this in your head and just follow this, it's going to make all the difference in the world. You have to visualize that you have a funnel. You have a funnel. And every month, your goal is to get 40 new people in this funnel. Not 3, not 5, 40. And what most people do when they get started, they put Uncle Joe in there and a couple of relatives and a few people, and they got Uncle Joe in the funnel, and they keep yelling and screaming, "Come on out, Uncle Joe, join me, come on out." And they keep yelling at Uncle Joe, trying to get him to come out of the funnel. Leave Uncle Joe alone. Leave him alone. You put 40 people in the funnel, 40 every month. We teach multiple ways to generate leads. Local MLM leads, newspaper advertising, funded proposals. You know, you go to DaleCalvert.com, there's more how to generate leads programs there than you can find anywhere else. And we know how to do this, and it's just a matter of generating leads. So you put 40 in, and then you need 5, 6 to fall out, 3 to 6. And then once you have these 3 to 6, then how do you get them started? And that's where we have a program called StartRightMLM.com, and there's a free conference call there, and you get them started right. But the secret is, guys, 40 new people every month, 3 to 5 fall out, start them right. 40 new people in, 3 to 5 start them right. Once you put them in, don't try to talk them out. The ones where the timing is right are going to fall out, and they're going to go forward. But, you know, the problem, again, the challenge is people do not put enough people in the funnel on a daily, weekly, monthly basis. The name of the game is sorting through people. And most people in this industry, that's where they have to start, right here. Because, you know, they go out and they start learning all these advanced concepts and personal development ideas and all this great information that's available in this industry, and they miss this. And if this doesn't happen, you'll never, ever develop a team. Build your funnel, 40 a month. This is Dale Calvert. We'll see you next week on the MLM Minute.
Hey everybody, this is Eric Worre and welcome to NetworkMarketingPro.com. This is a first for the Network Marketing Pro community. We're going to do an interview with Spanish translation. I'm here with Conchita Vargas Lugo from Mexico. And Carlo here has graciously agreed to be our translator. So this young lady has done some spectacular things in the network marketing. She's a $1 million a year earner. She is a single mother. And she joined one network marketing company, didn't have any network marketing experience prior to that. And I'm super interested in your story. So tell us what happened prior to getting involved in network marketing. Tell us about your life. Gracias por invitarme. Thank you for inviting me. To me, it's an honor to be with you. Y yo siempre estuve en los negocios tradicionales. I was always a part of traditional businesses. Y era un negocio donde yo tenía una franquicia donde yo tenía 60 tiendas. I had a franchise with 60 different stores. Y era muy exitosa. And I was very successful. No, bueno, no como ahora. Jó reggelt kívánok mindenkinek! Ötökön még Görögországban az utat Belgrád felé. Szombaton elmentem Budapestre, ott tartottam egy szép szemináriumot. Vagyis én vettem részt egy nagyon szép szemináriumon, én csak tartottam egy előadást. és 240 ember körül volt a szombaton Budapesten, ami szerintem elég jó ahhoz képest, hogy június vége van, és már a nyár elindult. Aztán visszajöttem szombat este Belgrádra, vasárnap már itt volt szeminárium, itten 250 ember volt. Itt is nagyon jó volt, és majd szép kis meglepetést szerveztünk az embereknek, nagyon örültek, és nagyon lelkesen indulnak mostan dolgozni. És mostan kezdődik a hagyományos munkanapok időszaka, de az elején beindítottam a Randy Gage-nek a videóját, hogy miért fontosak a rendezvények, azért, mert most is kell a következő rendezvényre már készülni, és Szerbiában sokkal kisebb forgalom van, mint Magyarországon, de láttátok, hogy több ember volt a szemináriumon, és csak azért van ez, mert ottan most már elfogadták, hogy ez a szeminárium után már rögtön kezdik toborozni az embereket a következő szemináriumra, és eldöntötték, hogy mindenki vesz 5 jegyet, és kap 25%-os kedvezményt itt azért, és akkor az a célja, hogy eladja a következő rendezvényig a jegyeket. Vannak olyanok is, akik 10 jegyet is megvesznek, és eldöntik, hogy a következő szemináriumok hozzanak 10 embert. Úgyhogy ez működik, de ha egész hónapon keresztül dolgoztok azon, hogy a következő rendezvénye hozzatok be embereket, akkor tényleg használjátok a rendszert, akkor tényleg hagyjátok a rendszert, hogy dolgozzon helyetetek, mert úgy működnek a dolgok. Még hogyha nagyon ügyesen is csináljátok az üzletet, akkor is ez a helyes út. Úgyhogy ez volt, holnap biztosan fogtok hallani a Kokottól az egész szemináriumról minden leírást, én pedig, amit lemaradtam az előadásokról szombaton, majd valamikor még végig fogom hallgatni, mert múltkor is belenéztem az előadásokba, és megbántam, hogy nem voltam ott, de most is szombaton, amikor ott voltam, akkor a Sanyival nagyon fontos dolgokat beszéltünk még, és kalkuláltunk, és szerveztünk, ami közös érdekben van, és
Úgyhogy hallani fogtok az erről a szemináriumra, de készüljetek a következőre. És a szemináriumon megkérdeztem, hogy ki hallgatta végig ezt a videót a Conchita Vargas Lugával, és mondták, hogy nagyon kevesen hallgatták végig, mert nem értik a nyelvet, de valahogy nem találtak. Én valahogy úgy gondoltam, hogy a vezetők meg fognak hallgatni, rám fognak hallgatni, amikor mondtam, hogy szervezettek tréningeket, ahol legalább egy valaki beszél angolul vagy spanyolul, és akkor, hogy az az egy valaki nekik fordítsa, és akkor beszélnek erről, mert ezek a tréningek, ahol a filmeket elemezzétek, és átnézitek, és átbeszélitek, vagy ilyen fontos videoklipeket, ezek nagyon hasznosak tudnak lenni. De ez pedig főleg hasznos lehet, és én próbálom nektek egy kicsit mostan átadni azt, hogy mi van ebbe az interjúba, mert először mondtam, hogy szervezek egy külön tréningét, és még mindig akarom szervezni, hogyha szóltok nekem, és megmondjátok valamilyen időpontot, hogy mikor felelne meg a vezetőknek, vagy még a munkatársaknak, hogy csináljunk egy órás tréninget erről. De próbálom akkor legalább a reggeli tréningekbe egy kicsit elmondani nektek, és itt kinyitottam, mert én adtam feladatot a szervezetőknek, hogy írják már le nekem, hogy mit tetszett nekik ebben, és hogy jegyzeteljenek, és akkor elég sokan elküldték, és akkor most nekem könnyű itten, csak kinyitom egyik részt, és akkor megnézem, vagy még jobb lenne, ha kinyitom a Word-be a fordítást, és akkor az alapján, igen, itt van a fordítás, szuper, ez még jobb, figyeljetek, akkor ez alapján fogom csinálni itten ezt a tréningét, ami pontosan a fordítás le van itten írva, meg közben én tudtam volna itten beindítani nektek, hogy kicsit nézzétek és hallgassátok is a nőt, hogy mit mond, és fogom is azt megcsinálni, de az egy kicsit lassabb akkor, jó? Szóval itt láttátok a képet, az Eric Worre-ról tudtok, sokat biztosan világhírű hálózatépítő és legattraktívabb üzleti MLM internet iskolája van mostan, és meghívta a Conchita Vargas Lugást, aki a vendégségbe, és egy félórás riportot csinált vele, és arról beszéltek, hogy hogyan indult, mi volt, még stb., mert óriási eredményeket ért el ez a nő. Nem tudom, hogy látjátok, nem tudom milyen magasra az Eric Worre, de gondolom ilyen valami normális magasság, mint D180. És látjátok, hogy a Conchita Vargas Luga sokkal már, amikor ő is már sokkal kisebb, és láttam képeket, mert utána néztem aztán mindent, amit találtam az internetről róla, elolvastam. Ilyen kis alacsony nő, és elkezdett beszélni, és először megköszönte a meghívást, és mondta, hogy ez nagy megtisztelés számára, és figyeljetek, amikor megfigyeljétek ezeket az embereket, az Eric volt is, hogy milyen üzleti alázattal beszél a Conchitával, és ugyanúgy vissza, és ha rágondoltok, hogy ez a nő $1 millió vagy $1,5 millió évente keres, akkor még másképp nézitek ezt a nőt. De itt van, megbeszélte, vagy kérdezte, hogy mit csinált, és mondta, hogy spektakuláris dolgokat csinált a network marketingbe, és mondta, hogy egyedül neveli a lányát, az MLM cégbe, ahol csatlakozott, még ez volt az első cége, semmilyen tapasztalata a hálózatépítésben azelőtt nem volt neki, és mondta, hogy nagyon érdekli őt is az ő története, és mondja, hogy mit csinált. És mondta a Conchita, amikor megköszönte a meghívást, és mondta, hogy milyen megtiszteltetés számára, mondta, hogy ő hagyományos üzlettel foglalkozott, volt neki saját üzlete, franchising 60 üzlettel, 60 bolttal, és nagyon sikeres volt. Nem ilyen sikeres, mint mostan, de sikeres volt. De soha nem gondolta volna, hogy az üzlete is ilyen törhető, vagyis
gyenge lehet, mind az egészsége, és egy nap megbetegedett, és rákos lett, és 3 év alatt praktikusan elveszített mindent. És az emberek, amikor látnak, amikor tönkremész, akkor sokan azt szeretné, hogy még mélyebben lássanak téged. De én nekem nem szabadott, nem engedhettem meg magamnak azt, és nem engedhettem meg magamnak, hogy álljam meg. Azért, mert a lányom Paula velem élt, és kellett, hogy menjen az egyetemre. És mondta, én keresztény vagyok, és kértem az Istentől, hogy küldjön nekem valamilyen jelt, és abban a pillanatban elküldött ő nekem legjobbat, amit tudott volna elküldeni, az a network marketing. És voltak előítéletem a network marketingről, de láttam a lehetőségét magam számára, mert gondoltam, hogy meg fogok halni. 3-szor rákos beteg voltam, de most már nem. És amikor úgy elfogadjátok, hogy meghaltok, akkor gondolkoztok a családról, és én akartam megvédeni a lányomat, és mondták nekem, hogy a network marketingben tudok biztosítani magamnak passzív jövedelmet, hogyha valami magas szintre jutok. És lehet, hogy pont azért, mert mindenki azt mondta, hogy nem tudom ezt megcsinálni, azért is meg tudtam csinálni. És fókuszáltam csak arra, hogy gyémánt igazgató legyek, mert azt mondták, hogy azon a szinten tudok keresni sok pénzt, és hogy attól a szinttől tudom hagyni az üzletemet, hogy örökölje a lányom. És én csak fókuszáltam a célomra, és csak előre néztem, és így megmutatta, és tudom is beindítani neki. Pero eres exitoso. Success, but I was successful. Pero nunca pensé I never thought que mi negocio fuera tan frágil como mi salud. that my business could be as fragile as my health. Y me enfermé. And I became ill with it. Y obviamente está Paola. Y Paola todavía no podía entrar ni a la universidad. Paola was there with me, and she was looking forward to go to university. Yo soy cristiana And y le pedí a Dios que me mandara algo. I requested the Lord to send me some signal. Y me mandó lo mejor, que es el network marketing. He sent the best that he could send. Yo tenía un falso concepto. Y me mandó lo mejor, que es el network marketing. He sent me the best that he could have sent, which is network marketing. Yo tenía un falso concepto del network marketing. Szóval rossz, teljesen téves látása volt a network marketingről, és pont mutatta így, hogy csak így nézett előre, és a fókuszált a célra. és megígértem magamnak, hogy gyémánt leszek, semmi más nem láttam. Tudtam, hogy nem beszélek angolul, nem használtam a számítógépeket, soha nem használtam a PowerPoint prezentációkat. Csak azt tudtam, hogy nekem ezt muszáj megcsinálni. És az emberek kérdezték, hogy csináltam ezt még, hogy építettem fel ezt az üzletet ilyen gyorsan. És azt mondja, hogy nagyon nagy vágyam volt, hogy ezt megcsinálom, és nem tudtam húzni, halasztani. És 5 hét alatt, a pillanattól, amikor aláírtam a szerződést, gyémánt lettem. Behoztam a hálózatomba 1200-300 ember az 5 hét alatt, és mondta az Eric Worre, oké, állj le. Mikor történt ez? És mondta, 11 év előtt. Szóval mondta az Eric Worre, 11 év előtt eldöntötted, hogy ezt meg fogja csinálni, és 5 hét alatt 1200 embert hoztál be az üzletbe. De mondja, maga nem egyedül hozta be ezeket az embereket az üzletbe, az ön csoportja csinálta, vagy hozta be őket. Mondta a hölgy, igen. És ő kérdezte akkor az Eric Worre, és ön személyesen hányat személyesen hozott be? Gondolkodott kicsit a nő, és mondta, hogy 4-500-at személyesen hoztam be. Kérdezte az Eric Worre, mi? és akkor mondták nekem az emberek, hogy a meleg listát kell használni, vagyis a közeli ismerősöket. Én pedig azt nem tudtam használni, nem is akartam hívni a közeli ismerősöket, mert ki dolgozott volna velem. Tudták, hogy beteg vagyok, hogy majdnem meghalok, tudták, hogy tönkrement az üzletem, és neki az utcára kellett menni ki és keresni embereket. És mondta, az utcákon van a vagyon.
és kérdezi az Erik, hogy jó, de ezt hogy csináltad? Hát mondta, hát kimentem az utcára, és gazdag lettem. és kérdezi az Erik, hogy mi, most találtál valakit, és mondta csak szia, vagy mi is. Mondta a hölgy, utolsó évben a cég, amiben dolgozom, első helyet adott nekem arra, hogy hány embert hoztam személyesen be az üzletbe, és kérdezte az Erik Warriors, és hány embert hoztál tavaly az üzletbe? Hát mondta, Kolumbiával kezdtünk dolgozni, és olyan 300 embert hozott be az üzletbe személyesen. És akkor mondta az Erik, hogy jó, hát én most mentél itten ide-oda, és találtál valakit az utcán, és mondtad, hogy figyelj, nekem van nagyon jó üzletem számára. Hát mondta a hölgy, nem, természetesen nem úgy. Hát mondta az Erik War, akkor mondjál többet erről. És akkor mondta, figyelj, én nem megyek én pont az utcára. Én például elmegyek a szupermarketbe, és megtanultam, hogy kezdjek el beszélgetni bárkivel. És például elmegyek oda, ahol zöldség, gyümölcséget árulnak, és beszéljük a nőkkel ott, akik vannak. És kérdezik, hogy valamilyen tanács adjanak valamilyen zöldségről, gyümölcsről, és amikor azt adnak tanácsot, akkor megköszönöm, és megmondom nekik, hogy megyek egy konferenciára, és akkor arról fognak beszélni, hogy mit kell, hogy egyenek, és hogy kell, hogy egyenek az emberek, egészségesen éljenek, mert az én cégem ilyen táplálékkiegészítőket forgalmaz. De nem tudom a dátumot, most a dátumot, de hogyha megkérem, hogy adják oda a kapcsolatot, a telefonot, és akkor én majd szólok nekik, jelentkezik, amikor ez a konferencia fog történni. És akkor úgy csináltam én még az én listámat, de úgy csináltam a listámat, hogy ők már tudnak engemet, már megjegyeztek engemet, és látták az arcomat, és azt gondolom, hogy a személyes kapcsolat nélkül nem működik semmi. És az én személyes adatbázisomnak van arca is a nevek mellett. És az emberek emlékeznek rám, és én az alapján dolgozok. És én megcsinálok még 20 személyes kapcsolatot is naponta. Az azt jelenti, hogy milyen célom van, milyen személyes célom van. Mert minden tőlem függ, és nem az én csapatomtól. Ha kérek bármit az én csapatomtól, hogy csináljak meg, először én még fogom csinálni. Úgyhogy én mindig sietésben vagyok, én mindig, és ez mind másolódik. És úgyhogy az én emberem is mindig sietésben vannak, mindig sietnek és gyorsan dolgoznak. Januárban megmondtam nekik, hogy cseréljük a szabályokat, mert mindenki azt mondta nekem, hogy nem lehet abba a városba építeni üzletet, ahol élsz. Mert ottan ismernek téged. És én azt mondtam, hogy én meg tudom ezt csinálni, és megmutattam nekük 3 hét alatt 600 új embert hoztunk be abba a városba, ahol én élek azért, mert ez lehetséges. A kulcs dolga a network marketingben az emberek, és azt, amit szeretek, és amit az interneten is írok, az egy, de hogyha valamiről beszélsz, amit szeretsz, és szívből beszélsz, vissza fog jönni mind eredmény az életben. És azt, amivel te hiszél, azt át tudod adni az embereknek, és ők követni fognak. Azért, amikor Kolumbiába értünk, 4 hét alatt a csoportommal 1200 embert hoztunk be az üzletbe. És mondta az Erik, hogy jó, figyelj, hátat tesztem ezek a számok miatt, és ez nekem nagyon tetszik, mert egy új standardokat raksz fel mostan a network marketingbe, mert az emberek még mindig sírnak, hogy nem tudnak behozni 2-3 embert, vagy miért kell most nekem valamilyen kampányba behozni 10 embert, és kérdezted, amióta te ebbe a cégbe vagy, hány embert személyesen hoztál be? És gondolkodott egy kicsit a Conchita, és mondta, több mint 2000 embert személyesen hozott be. És mondta, igen, te személyesen igen. Mondta, így csak jártál és beszéltél? Mondja, igen.
És mondja, ahogy utaztam bárhova, ismerkedtem az embereket, és ezt csináltam mindig. És kérdezte, jó, és akkor te egész hálózatodban hány ember van? És mondta, hát nincsen több, mint 30 000. Szóval te behoztál 2000 embert ebbe az üzletbe, és ők behoztak több, mint 30 000 embert. Igen, ez az én csoportom. De mondta, az én személyes csoportomat, a frontvonalamat megújítom minden 6 hónap után. Ez az érdekes dolog. Szóval a személyes csoportomat felújítom minden 6 hónap után. Mondja, hogy gondolod ezt? Hát mondja, például behozok 20 embert, és megtanítom őket, mit kell csinálni, hogy minél előbb ők is hoznak be valakit, hogy keressenek pénzt, és én igyekszem, hogy 8 nap alatt már történjen meg, amiután behozom az embert, hogy 8 nap alatt már a duplikáció, másoldás már történjen meg, hogy hoznak be valaki mást. Úgyhogy én tulajdonképpen velük tartok körülbelül 3-6 hónapot, attól függ, hogy milyenek a körülmények, és lassan hagyom őket, hogy vezetők legyenek, hogy ne támaszkodjanak rám. Kérdezte az Erik Work, segítség, hogy mostan jó értselek. Mondtad, hogy a másoldás 8 nap alatt történik. Azt mondtad, hogy minden 3-6 hónap alatt már új csoportokkal dolgozok. Szóval azt mondja, hogy 3-6 hónapig dolgozott velük, és azt kéred tőlük, hogy már másoljanak és duplikáljanak már 8 nap alatt. És mondta, hogy első 8 nap alatt dolgozok velük személyesen, és tanítom őket, hogy azt csinálják, amit én csinálom. És azok az emberek, akiket én képzek, ezek motiváció az egész csoportra. Szóval, és akkor mondja, mindig úgy csinálom, mert ott is bináris rendszer van, de úgy van, hogy csak egy bináris fa van, és akkor mindig kell a jobb oldalt csinálni, úgyhogy ő a személyes munkatársait is a mélységbe rakja a mások alá, és a mások akkor mindig látják, hogy ő személyesen mennyit dolgozik. Na most ezt az esztényedben nem kell így csinálni, de akkor is ugyanaz az működik, hogy amikor te sok embert hozol be, és a te embereid látják, hogy te dolgozol, és hozod az új embereket, és csinálod az új csoportokat, akkor ők is ezt másolják. Jó, figyeljetek, nem tudok már többet most ezen dolgozni, lehet, hogy befejezzük valamikor, körülbelül feléig jöttünk, mert másik webkonferenciában most már nagyon kések, úgyhogy sok sikert kívánok mindenkinek, és remélem, hogy valamit tanultatok ma is, és hajrá magyarokra. I had a preconception of network marketing that was erroneous. Pero vi la posibilidad de apalancarme porque yo pensé que me estaba muriendo. But I saw the possibility of holding on to something because I realized I was about to die. He tenido 3 veces cáncer. I've had cancer 3 times. No más. No more. Y al pensar que te estás muriendo, And when you realize you're dying, yo quería proteger a Paula. I wanted to protect my daughter, Paola. Y me dijeron que en el network marketing And they told me that network marketing, te pagaban ingresos you would residuales get residual income si llegabas a los buenos niveles. if you got to a good level of success. Tal vez porque nadie me dijo que no podía, pude. Maybe it was because everybody told me that I couldn't do it. That's why I did it. Y solamente enfoqué en diamante. And I just focused my way in becoming a diamond director. Porque es donde me dijeron que se podía ganar bien. That's where they told me that the Y formar real money was. un negocio para And generaciones. so that I could have a business to give on, to pass on to my daughter. Y siempre he dicho que soy como un caballo percherón. And I have always used the analogy that I'm like a horse that's only looking straight ahead. Y tomé la decisión de ir diamante. And I just committed to myself that I would become a diamond director. Yo no vi nada. I didn't see anything. Ni siquiera me di cuenta de que no hablaba inglés. I didn't even realize I didn't speak English. No sé manejar la computadora. I can't barely use a computer. Nunca he usado un PowerPoint. I've never used a PowerPoint. Solamente sabía que tenía que lograrlo. I just knew I had to do it. La gente dice, ¿cómo lo hiciste tan rápido? People ask me how you did it so fast. Y yo traía un Rottweiler. And I had a huge incentive to No me do podía it. tardar. Linger. Y 5 semanas And 5 weeks de que me entró mi contrato, that I enrolled in my califiqué diamante. diamond director. E inscribimos 1,230 personas And we en 5 enrolled semanas. 1,230 people in 5 weeks. Okay, hold on. How long ago was this?
11. Okay, you're gonna do this. Yeah. And in 5 weeks, you brought in 1,200 people. Now, you didn't personally bring in 1,200. The team did, yeah? How many did you personally sponsor? Como About 400 personas. 400, 500 people myself. What? ¿Cómo? Porque la lista caliente para mí no existe. They told me, you have to focus on your hot list. Porque but I son didn't todos have los que me van a such. decir que no. I didn't have a hot list because Porque me conocen. everybody would say, if I invited everyone on a hot list, they would say no because they knew me. They would say no to me. Why? ¿Quién quiere esa persona que está enferma? Who would want to be with a person that's ill at the Y time quebrada. and broke at the time? Tenía que salirme a la calle. So I had to go to the street, out, En la calle. prospect in the streets. Y with yo people. he metido. Tell me how you did that. ¿Cómo hiciste eso? Pues me salí a la calle a prospectar. Went out to the streets and prospect. So you just walk up to someone and say hello. El año pasado me saqué el primer lugar Last year, de inscripciones personales de mi compañía en el mundo. In the company that I worked for last year, I attained the place of personal enrollments in the world. And how much was that? Porque me salgo, creo que de ¿El año Colombia, pasado? sí, de Colombia personales, Colombia, he de haber metido yo como about 300, yo creo. 300. 300 last year. Yeah. Okay, so you're just walking around. Así que vas caminando nomás. You see someone on the street and you say, hey, I have an opportunity. Ves a alguien en la calle y le dices, hey, tengo una oportunidad. No, así Tell no. me more about how you're doing this. Like that, but ¿Cómo lo haces? Una One. de calle, me voy I a don't los supers necessarily go to the street. I go to a supermarket for y instance. aprendí a hablar con todo el mundo. Because A mí me daba más pena no lograrlo I was more afraid about the idea of not attaining it, not getting it, que hablar done, con la gente. than to do it and speaking to people. Entonces, cuando yo llego a un So, supermarket, for instance, I go to a supermarket. siempre voy a donde están las frutas y las verduras I always go to the fruits are, for instance, or the y vegetables. platico con las señoras. And I just talk to the ladies Y les pido que me den and ask them to give me un consejo, los advice aguacates o on el melón. avocado or melon. Y después de que lo hacen, And after they do that, appreciative I am. que voy a dar for una their conferencia advice, that I'm giving a lecture or sobre a lo que conference deben o no comer, as to what they should or should not eat, because my company is of nutrition. About pero que no nutrition. sé la fecha. But I don't know the date. Y que si me pueden dar sus datos, Tell them, es para invitarlas. if you give me your contact information, I will let you know and let you know when. Y entonces hago que mi lista de contactos, So I make my contact una cara, to have a face, y me recuerden. and they remind me. Las bases, Remember me. las bases de datos sin cara no funcionan. Databases without a face do not work, in my opinion. Mi base de datos My own database tiene cara, has a face. tiene un recuerdo It has a memory attached to it, y puedo usarla. so I can use it. Y tengo por probabilidades, And I hago have 20, a bigger 20 chance contactos diarios, See, for instance, make 20 personal contacts a day, dependiendo de mi meta. depending on my personal goal. Porque todo depende de mí, no de mi red. Y para que yo pueda pedirle algo a mi gente, And so if primero I lo hago want yo. to ask something from my team, I have to do it first. Y entonces So- yo siempre tengo prisa I'm always in a rush, y todo es duplicable. so everything is duplicatable. Y mi tiene prisa. And so my people is in a rush as well. En enero, In en January, este enero les this dije, year, las reglas cambiaron. I told them the rules have changed. Todo el mundo dice que donde vivo ya no se puede hacer, porque ahí estoy yo. Ya no se puede hacer donde yo vivo, porque ahí estoy yo. Oh, everybody say, for instance, you cannot pursue the business in her city because she lives there. Y les dije, sí se puede. And I told them, yes, it's doable. You can do it. Y en 3 semanas And in 3 inscribimos weeks, 600 personas, 600 people in the city that I live in. porque se puede. New ones, because it's possible. El inventario de network marketing, personas. Your inventory in network marketing is people. Y, What I loved about you, y hoy lo subí a las redes, and that I posted in my social media, es que cuando se habla con el is corazón, that when you speak from the heart, es porque te respalda la it's experiencia. because you're backed by experience. Y la creencia la transmites. And, is something you can Y la really, gente lo ve. transmit and share, Y quiere and estar people sees contigo. it and wants Y te to be with siguen. you and follow you.
Por eso cuando llegué a Colombia, That's why when I en 4 semanas, in 4 weeks, metimos 1,200 personas. we did again and enrolled 1,200 people. Jeez. All right. You're blowing my mind with all this, these numbers. And also, what I think is really, really cool, it's whining about having to recruit 2 people or having to recruit 10 people. Since you've been involved with your company, how many of you personally recruited, would you guess? Desde que has estado con tu compañía, Total. ¿cuántos tú crees que en total has patrocinado personalmente? Más de 2,000 personas. More than 2,000. More than 2,000 personally. Ya. Walking and talking. Ya, sí. Meeting people in the world. Es lo que siempre hago. That's what I would do. Wow. Now, you've brought in 2,000 personally. How many are on your team in total? Están en tu equipo aproximadamente en total, Worldwide. mundialmente. No más de 30. No more than 30,000. 30,000? So you brought in a couple that turned into 30,000? Trajiste 2,000 que se convirtieron en 30,000. Sí, pero Yes, but this one's my personal team, which is sort of close to. What do you mean by renew? ¿Cómo que te refieres con renovar? yo siempre estoy renovando la plataforma. I am always renewing my platforms. Es un ejemplo. For instance, Inscribo 20 personas. I enroll 20 people. Las capacito, I las train them, entreno, I give them skills, ganan dinero, they make money, se duplican. they duplicate themselves. Conmigo la duplicación es en 8 días. To me, it means 8 days. You have to duplicate yourself in 8 days. Estoy con ellos So I'm with them. 3, 6 meses, 3, dependiendo del 6 equipo, months, depending on y voy soltando a los líderes. and I slowly go releasing them in a way for them to No do dependen de themselves. mí. They don't rely on me. Understand. You talk about duplicating in 8 days and then the 3 to 6 months. So you're working with them in 3 to 6 months, but you're wanting them to duplicate at another level or something? Okay. Tú trabajas 3 a 6 meses con ellos, pero los primeros 8 días, ¿a qué te refieres con que se dupliquen los primeros 8 días? Los enseño a trabajar. The first 8 days to me is for me to help to teach them how to work, Y les enseño a hacer lo que yo hago. and I teach them how to do what I do. Ahora, la gente que yo estoy inscribiendo, estoy apalancando toda mi red. Those people that I personally mean to my whole team solidity, because I'm leveraging my whole team. Yo apalanco toda la red por abajo. Siempre estoy but apalancando la red. usually I set them in a way that they benefit all of my team. Sure, That's why I'm sure. leveraging. Yeah. You create some leverage within the organization. You've become, Te has convertido in your company, big major company, en una compañía muy grande. number one in North America, Te convirtió en número uno en Norteamérica, number 3 in the world. en el mundo. You built it by yourself Lo construiste tú sola, as a single mom. tu madre soltera. Tell me what advice you have for women wanting to build an organization, wanting to create their own business. Quieren crear su propio negocio. Yo creo que las mujeres somos la fuerza del mundo. I believe women are the force of the world. Yo tengo una teoría, That's you. es mi teoría. It's my theory. Dios creó a Adán, When God created lo creó del polvo, Adam, created our poderosas por nuestros sentimientos. powerful because of our Pero, feelings, pero también podemos, but we can also eso puede ser una gran limitante. that can also be sometimes a threshold, a limit. Creo que a todas las mujeres le diría, I would say this to all women. por lo que hayas pasado, It doesn't matter what you've gone through. la historia que tengas, The story you have, ya la pasaste, it's past history. ya la viviste, You lived through that already. haz de eso un éxito. Make of that story, Que le turn sirva a it in- otra gente. Turn it into a success so that other people can No use te quedes con eso. it. Keep things to yourself. Yo he pasado por mucho dolor en mi vida, I've had a lot of pain in my life, pero he sido muy feliz but I've also been very happy, y ahora soy muy exitosa. and now I'm very successful. Pero si de todo eso puedo hacer o un éxito o un fracaso. But from all them to me, I can either make a success or a failure, Y decidí hacerlo un éxito en mi historia. and I decided. La vida se trata de dejar To me, life is about leaving un legado para a legacy generaciones. for another generation after. Que alguien diga, Somebody me says, gustó conocerla, le aprendí algo. somebody says, I was glad to meet her. I learned something from her. ¿Qué vas a hacer con tanto que te pasa? So what do you do with all of those things that happen to you in life? O eres lo hago
y le sirve a So alguien, there's just two choices. You either make it a success and somebody uses that or o lo leverages haces un from that, fracaso y no le sirve a or nadie. you turn it into a failure and no one cares. Nobody ¿Por qué cares. sigo trabajando? Why do I keep working? ¿Por qué sigo rompiendo récords? Do I continue to break records at Porque my nadie age? podía creer que fuera a ser 2 veces la organización de mayor crecimiento en el mundo es la mía. Nobody could believe that I could turn the organization into the most rapid growth organization in my company. Porque quiero in the que world. sepan It's a personal challenge. sin I inglés. want them to know that if I could attain it without knowing English, how to speak English, no medios, no computación, not using a computer at all, lo puede hacer, then cualquiera puede. anybody can do it. Estamos creando un mundo, We are creating a world, creando un mundo mudo. a world that does not speak. Tú piensas esto, Eric. Think of it. Mis abuelos, My grandparents, mis padres, my parents, their hands, no celulares, no cellular computadoras. phones, no computers, las grandes compañías. big companies. Yo trabajo con las manos, yo trabajo work con el corazón, yo with trabajo my hands, artesanalmente. my heart, as a sort of craftsmanship. Mi gente me conoce a mí, conoce My mi people corazón, know conoce me, mi voz, my heart, my voice, no un correo. not an email. Ese es el éxito. I think Yo to no me that's vivo en un success. mundo mudo, I do ni mi not red live tampoco. in a world that neither does my team. El network marketing, para mí, To me, network es marketing la is oportunidad the de opportunity conectar to sentimientos connect feelings, y no transmiten por un correo. and you cannot share that through an email. Mis nietos que no tengo, My grandchildren, which I don't have, los niños que están viniendo, or the children that van are a coming vivir into un this world, mundo mudo. they will live in a world that's silent. En los próximos 25 años, mi nación sale del In planeta. the next 25 years, the generation that I belong to will cease to exist. Van- My parent and my grandparents. Eso es muy grave. That's going to be bad. Cuando están los valores When you have values y la tecnología and technology y se unen, and they, es muy poderoso. they are meshed, Pero cuando la it's very tecnología powerful. But when technology by itself destruye esto, values, estamos viviendo este then mundo. it is Eso bad. no está bien. It is not a good thing. Y para mí el network To me, marketing network marketing es la oportunidad de regresar los to valores, give el trabajo a mano, the importance to the el trato values, personal. personal connection. Eso ha creado el liderazgo que tengo, los diamantes That's what esmeraldas. created, La que tú conoces, está en mi- Organization. She's in my downline. y Paulina, que Paulina. empezó conmigo a los 23, She hoy, started hoy with es un me diamante, at una 23. estrella. She's very successful now. Las mujeres somos muy poderosas Very powerful. si nos atrevemos a contar nuestra If we historia, dare to tell our story porque lo mejor que tenemos That's the para best we trabajar have. es nuestra historia. as a method of work, your La story. gente cree que necesitamos algo que esté en los libros o algo que esté en el internet. People No, sometimes will need to online or in a book. muestra tu historia. Show your story, portray your Tu story. historia vende. Your story sells. Mi historia cuando yo no era nadie, When I was cuando no yo one, no tenía when I nada, had nothing, fue lo que vendió. that's what sold. Eso es lo que vende, la integridad, Integrity. an éxito. Make of your story Eso a es success. To lo me, que es para mí that's la vida y el what's, network life and marketing. I'm a big fan of defining moments, these a major moment that happened, something that happened maybe in your career. Maybe it was a difficult time, a time that you had to a different part of yourself or a part of your leadership. Was there a challenging time since you started your business? What happened? ¿Qué sucedió? Y me volví a enfermar en el 2006, So I became- en el 2004. I became sick again in 4. Y cuando regresé, And when I came back after Estaba- 8 months, menos de la mitad de mi organización. my organization very diminished. Y mi cheque se había caído. What it Pero es was. que no era el cheque. But it was really not my income. It was, Yo no podía darle ese ejemplo a Paula, to me, it was the challenge to ni a mi compañía, give something else to my daughter and show her that I could ni a do la better, gente que quedó nor to my y company. a la que se fue. And the people who remained with me, I could not. Yo no soy una persona de suerte. I'm not a person who believes in luck. Una persona bendecida, sí, I am a blessed person, yes, pero de suerte no. but not necessarily lucky. Y cuando le dije a Paula, So I told my daughter Paola, me voy a ir a abrir el norte del país.
I'm going to open the north of my country Y in me Mexico. dijo Paola, mamá, tenemos buen ingreso, And Paola said, we have a good income. ¿por qué no paras? Why don't you stop now? Porque el día que me retire, I said, because the day that yo I entré de retire, pie I want to be on my feet with my organization y lo again. volví a hacer. And I didn't. En el 2006 In 2006, me volví a enfermar I became ill again, y fue la más fuerte. and it was the hardest. Pero yo ya había construido líderes. But I had built Me convertí en una hacedora de líderes. leaders. I had built leaders. I had becoming a leader builder. Y me fui al diferente. And I went to the ER in a different way. Y cuando regresé, And so when I came back, fui a la convención. I went to my company's convention. Yo pensé que no había ganado nada. I thought I had not earned anything Porque el año, because I was en away recuperación. for more than half the year of the year. Y sin embargo, fue cuando Nevertheless, fue por primera vez Fortune 25 for the first time in my company worldwide, y la tercera en crecimiento en el mundo. and the third growth-wise in the world. Nunca más me he vuelto a enfermar I have never gotten sick or ill again, luckily. y me volví a levantar. And I rebuilt my organization 2 times. Hay alguien que siempre te está viendo. There's always somebody that's looking out for you. De lo único que se van a acordar es del ejemplo que diste. So you have to leave a very good example. That's the only No de thing lo that que they will dijiste. remember. Not what you said. Y para mí es mucha responsabilidad To me, it's a lot of responsibility que las vidas que me han escuchado that those who have listened Las- to me much, sepan que cumplí. to me, it's very important that they know that I delivered on my word. No importa si lo saben o no lo saben. It doesn't matter if they know or don't. Yo no soy un líder popular. I am not sometimes a popular leader, Yo soy un líder, a righteous leader. no soy complaciente. I am not pleasing to my team. So you say sometimes you're an unpopular. Decías, a veces eres una líder que no eres popular. Yo no he buscado ser popular. I have not tried to be a popular leader. Yo he buscado quedarme. I've always strived for permanence. Y solamente permanece uno haciendo lo correcto cuando no lo ven. A mí sí me importa ser la número 1 en el mundo. I'm really striving to be number 1 in the world for my company. A mí sí me importa que me vean. It really matters to me to be seen. A mí sí me importa dejar un legado. It really matters to me to leave a legacy. A mí sí me importa haber pasado en esta vida It really matters to me to have been in life, habiendo servido a los demás. having served. Le prometí a Paola, mi hija, cuando I nació, promised my daughter when she was born que nunca la iba a dejar sola that I would never leave her alone, y que siempre la iba a ver a los ojos. and that I would always be able to look at her Eso to the eye, cumplido. right to the eye, and I have delivered on that word too. Hoy Paola Today, my daughter de princesa y la have tiene, pero a life of a princess, and she does. y But sin embargo es mesera en un comedor de indigentes still, she's a waitress in a homeless eating room. y tiene una asociación donde rescata And perros. she has this foundation where she rescues dogs, stray dogs. Paola y yo sabemos de dónde venimos Both she and me know where we come from y a dónde vamos. and where we want to get to. Cuando las palabras gracias no es suficiente, entra la humildad The words "thank you" is not that humility takes place, y solamente voy a seguir sirviendo. and I will only continue to serve. Pero quiero que me recuerden así cuando me vaya. But I'd rather be remembered like that when I go from this earth. Que las mujeres y los hombres hagan de su historia un éxito. That Y men que los hombres, make the no voy a popular- cambiar el mundo, I will not change the world, probably. solamente quiero cambiar mi mundo. I just want to change my world. Here's what I would like you to do, Conchita. I'd like you to look into this camera and talk to the people who are watching this. This will be watched by hundreds of thousands of people around the world. Cientos de miles de personas alrededor del mundo. They all want the success that you have. Todos quieren ese éxito que tú tienes. They all want to learn how to Quieren saber build cómo vivir, like you've built. como tú has construido. Give them some advice. What advice would you give them? ¿Qué consejos They're le sitting in their homes or on their La gente computers. está en su They're looking computadora, at you. en su casa, está viendo, quiere el éxito If que you were tú face to face with tú them, estuvieras frente a frente con ellos, what advice would you have to ¿qué give? consejo les darías?
Creo que lo único que necesitamos todos I believe the thing we all need es, is to be ourselves. para mí somos 3 tanques. To me, we are in a way 3 different tanks. Somos espíritu, We are mente y a cuerpo. tank of spirit, a tank of body, and a tank of you said Espíritu, mind, mente y cuerpo. body, and spirit. Y normalmente o descuidamos 2, Or 2 of the 3. hay que limpiar los 3, You need to clean your 3 life tanks. volverlos a llenar Fill your tanks. y ver lo poderoso que es uno cuando los tanques están limpios y llenos. And see how powerful you are when your tanks are clean and full. Entonces puedes ser héroe. Then you can become a hero. Tú necesitas ser tu propio héroe You need to be your own hero. y entonces vas a traer. And then you will bring more heroes to Tú follow. necesitas hacer de tu historia un éxito. You need to make of your story a Hay que success. atrever a contarla, And you need to be courageous enough to tell your porque story. entonces otros lo van a hacer. Because then other people will follow you. Yo solamente quería salir de donde estaba. I just wanted to move out from where I was when I El started. mundo no cambió. The world didn't. Bien. I changed. Puse mis 3 tanques en orden, I put in order as if I didn't have any oxygen left. porque mis 3 tanques estaban limpios I y had a llenos. lot of urgency, but my 3 tanks were full and were clean. Tú eres lo más poderoso que tienes. You're the most powerful thing you have. Puedes tener la mejor You compañía, have the best company. el mejor plan de You can have the compensación, best compensation plan. el mejor producto, You can have the best el product mejor negocio, or the best business. que si no te But if you don't have no yourself, va a pasar nada. nothing is going to happen in your business. Lo único que puedo decir es que vayan por ustedes, The only thing I can tell you is go and fight for yourself. pero con lo poderoso. And by realizing how powerful you are. Es solamente una decisión. It just takes a decision. Yo decidí hacer de mi historia un éxito. I decided to use my Estaba viendo. and turn it into a success because somebody was Solamente looking. necesitas una persona que te vea You just need one person to look out for you. y tomar la decisión. Decision, Y entonces un día and then one day te puede entrevistar Eric. O sea, Eric, for instance, can interview you. ni siquiera lo cree, me estén I entrevistando. cannot even believe I'm being interviewed. Es cuando te sientes así. You feel tiny when Muchas that happens. gracias. Thank you very much, Eric. Conchita, thank you Thank for you. your contribution. Thank you Gracias for por your tu work. contribución, por tu trabajo, Thank you for your example. por You're tu- a hero. Yo creo que eres un héroe. Muchas gracias. Muchas gracias. Ladies and gentlemen, that's our show. Our wish for you is that you decide to become a network marketing professional, that you decide to go pro, because it is a stone cold fact that we do have a better way. Here with my friend Conchita and Carlo, thank you, sir, very much, Rick. for helping. Thanks again. Thank you. Everybody have a great day, and we'll see you next time. Take care. Bye-bye.